Azt hitted, hogy elkezdek futni, mi? Sajnos a betegségem miatt nem nagyon lehet, úgyhogy tartsatok velem ebben a rövid kis videóba, és elmondom őszintén, hogy mind mentem keresztül. Jó. Páran már kérdezték tőlem, vagy mondták, hogy nagyon faszák a videók, meg tök jól csinálom, de nem értik, hogy valójában mi történt. Mert felépülés vlog a neve, felépülök egy betegségből, amit eddig csak felszínesen vagy érintőlegesen említettem, úgyhogy talán azt tudom mondani, hogy most érkeztem el arra a pontra, amikor már nyíltan tudok erről beszélni, és most csak leültem ide napra, és minden, ami most fel fog jönni, azt megpróbálom így megosztani. Nem ígérem, hogy rövid videó lesz, de azért próbálok gyorsan és érthetően beszélni. Nos, most van augusztus 1. Én, amikor bekerültem a kórházba, az március 13-a volt. Azon a héten több fontos esemény is történt, amit majd mindjárt elmondok. Március 13-a az egy pénteki nap volt, péntek 13, nem vagyok egyáltalán babonás, de ez nem volt valami fasza. Az egész betegség úgy indult, hogy egy 3-4 napig lázas voltam, de tulajdonképpen, hál' Istennek lekopogom, hogy eddig nem volt ezen kívül semmi komolyabb betegségem, ezért nem tulajdonítottam neki úgy komolyabb figyelmet. Úgy voltam vele, hogy jó van, és egy kicsit szarul vagyok, azt majd kipihenem, majd jobban leszek. Csak ez addig ment, hogy 40 fokos lázam volt, ugye, nem tudtuk levinni semmivel. Nem nagyon szedtem ugye eddig gyógyszereket se, hál' Istennek, mert nem volt rá szükség, de nem tudtuk levinni egyáltalán a lázat, és az első 2 nap még úgy voltam, hogy jó, most egy picit szarabbú vagyok, de kipihenem, majd hónap reggelre már jobban leszek, és péntek reggel már úgy keltem föl otthon, hogy alig aludtam nyilván, úgy keltem föl, hogy szúrt a mellkasom, hogy egy ilyen nyomást éreztem. És ott gondoltam, hogy jó, ez most valószínű, hogy ez most valami más lesz. Ezt nem fogom kipihenni itthon, úgyhogy menjünk be a kórházba. A kórházról nem sokat szeretnék beszélni, mert nem egy jó élmény. Annyit azért elmondanék, hogy shout out to invazív kardiológia. Nagyon hálás vagyok az egész brigádnak, vagy ezt lehet, hogy kicsit csúnyán fogalmaztam, az egész csapatnak. Mert az utáni bánásmódom az kifogásolhatatlan volt, tehát mindent megtettek értem, és azért nem tudok elég hálás lenni nekik. Úgyhogy köszönöm, és remélem, hogy eljut 1-2 olyan emberhez, aki ott dolgozik, és remélem, hogy eljut a videó hozzátok. Nagyon köszönöm nektek, amiket tettetek értem. Én láttam, hogy ott mik vannak. Tesó, Katya, én ezt nem tudnám csinálni. Egyáltalán. Nos, kezdődött azzal, hogy bekerültem, és már megcsináltuk a vérvételt, az EKG-t, meg volt a szívultrahang. A szívultrahangot azt úgy kell elképzelni, mint amikor a terhes anyukákat a hasuknál ugye ultrangozzák, csak itt nekem a mellkasomnál volt. És ott a főorvos úr bemutatkozott, és mondta, hogy üdvözlünk Dominik, felvételt nyertél hozzánk. Én meg így mondtam, hogy hát ezt köszönöm szépen, ez nagyon jó, csak nem tudom, hogy ez mit jelent. És hanem az, hogy most benn kéne maradni. És csak így kérdeztem, hogy mikor. Most már nem kell hazamenni. És ott volt az egyik töréspont. Ott így lepergett az életem magam előtt, a munkára dolgoztam, vagy a munkára gondoltam egyből. Ugye, aki nem tudná, személyedző vagyok, a sulira gondoltam, a maga a fizikumomra, az eszenciámra, meg a nyárra, a terveimre. És elképesztő haragot éreztem. Elmondani nem tudom. Ahogyan azt sem bírom elmondani, hogy ki iránt, vagy mi iránt. Talán az életre voltam mérges, elképesztő módon. És akkor ott betoltak a szobába. Amúgy nagyon fasz a kis lakosztályt kaptam, egyedül voltam az első pár napban, ott én el voltam. Kaptam gyógyszereket, stb. Elmúlt a lázam, meg a nyomás is a mellkasomba, és az első éjszaka ott viszont visszajött. És nem is nagyon foglalkoztam vele, mert kurvára fáradt voltam, már nagyon ki voltam, már csak vissza akartam aludni, és egy fél óráig ott vergődtem, hogy jó van, mindjárt elmúlik, csak hagy aludjak. Nem múlt el, és ott hívtam azt a kis gombot, nem tudom, hogy aki volt már kórházban, az tudja, hogy az a vészhívó gombot benyomtam, és akkor ott jöttek a nővérek, és mondták, hogy legközelebb, a nővér meg az egyik orvos is jött, és mondták, hogy legközelebb ne várjak ennyit, mert most lehetett volna egy szívrohamom is, és lehet, hogy annyi.
Ja, azt zárójelben mondanám, hogy amikor én bekerültem, akkor azt mondták, hogy hát egy 2-3 napom lett volna igazából, és különben vagy nem jutok be, vagy behoznak. Igen, és akkor itt meg volt az első éjszaka, ott kaptam is egy infúziót, ami az nagyon kemény volt. Fú, ide be volt szúrva a branül, tököm tudja, hol azt hiszem a hajlatomba, és éreztem, hogy csíp. Nem mondom, ez normális? És szóltam a nővéreknek, 2-szer oda hívtam őket, hogy ne tessék haragudni, de ez nekem nagyon fáj. És akkor mondták, hogy hát jó, ez nem kellemes érzés, meg ez nem fog jól esni, de ki kell bírni. Meg jó, mondom, jó, akkor biztos, hogy én reagálom túl, kicsit befogom a számat, meg megpróbálok pihenni. Nem volt el nagyon a fájdalom. Elképesztő módon éreztem az egész karomat, ahogy sibbad, meg ahogy az ereg belülről vágod, az ér belülről, mint hogyha föl akart volna robbanni. Aztán kiderült végül, hogy arra allergiás voltam arra a gyógyszerre, úgyhogy ez az egy bakiuk voltam úgy. Jó, és amikre még emlékszem, hogy utána a többi nap, ez volt az első éjszaka, utána még azt hiszem még a másnap is kicsit úgy lábadoztam, de utána el voltam ott, tehát teljes semmi bajom nem volt. Mondták, hogy ne nagyon mozogjak azért, mert nyilván nagyon megterhelő bármilyen mozgás még mai napig a szívemnek, mert nem működik úgy, mint egy egészséges szív. Ott én el voltam, felmentünk az MR-re, hát a mentős urak, vagy lehet, hogy beválok itt egy videót. Városmajori... Szirénát, azt fölcsapjuk, hogy ezt ilyenkor nem kell. Elképesztő arcok voltak. Felmentünk a Városmajori kórházba, és akkor ott meg volt az MR. Egyébként nagyon nagy sztoriaim vannak, tehát olyanokat dumáltam a szegény orvosoknak, hogy azt csodálkozok, hogy megmentettek. És akkor ott azt hiszem azon a héten, már a jövő hét, tehát az azt követő héten, hogy én bekerültem, szombaton mehettem haza, én úgy emlékszem. És hazamentem, de úgy, hogy vágod, mert nem volt semmi bajom. Tehát, vagy én nem éreztem. És ez nagyon hosszú lesz ez a videó. Bírtam otthon kemény 3 napig, mert elkezdett fájni a torkom. Az első napig nagyon picit, meg egy kicsit éreztem, hogy azért van úgy hőemelkedésem. És ott azon a héten, hétfőtől kezdve megint 4 napig lázam volt. Viszont itt most kajak szenvedtem. Ez nagy, és többször sírva is fakadtam, hogy bazd meg, ez mi a fasz? Ez miért történik velem? Meg mikor lesz ennek vége? Nyilván elképesztően örültem, hogy már nem kell ott lennem a kórházba, de azt hiszem a 3. vagy 4. napnál én mondtam azt, hogy jó, amikor otthon voltam, hogy mondom, jó, most már menjünk vissza, mert ez nem állapot. Tehát a 2 közül ez a második hét, ez kajakszenvedés volt. És ott kiderült, ott viszont nem a kardiológiára kerültem már, hanem a fülorgégészetre, ugye a mandulám miatt. Tehát a test az úgy be volt dagadva, hogy majdnem összeért, tehát beszélni nem tudtam. Levegővétel is nehéz volt. Ott az első éjszaka, ez most undorító lesz, az első éjszaka annyira ki voltam bazd meg, hogy kértem a nővérektől egy tálkát, csak hogy tudjam beleköpni a nyálamat, mert nem tudtam aludni, mert termelődött értelemszerűen a nyálam, de nem bírtam lenyelni. És mondom, kiköpöm akkor, mert valahogy aludnom kell. Ott megjött az, hogy nagyon kiszáradtam, a májam meg a lépem az elkezdett az istropára verődni. Erről azért még nehéz még mindig beszélni arról a pár napról. Szerintem ott is kb. Egy hetet voltam benn, mindegy, ezzel nem is akarom húzni az időt. Ott voltak benn nálam emberek, nagyon hálás vagyok nekik, és elképesztő, hogy milyen emberek voltak mögöttem, vagy vannak. Nem tudok nektek eléggé hálás lenni, akik támogatnak. Tényleg egyszerűen ez több, mint felemelő érzés, ezt nem bírom szavakba megfogalmazni. De akik ott benn voltak nálam és láttak, azok tényleg nagyon aggódtak, értem, hogy én most túl fogom ezt élni, meg ott tényleg életveszélyes állapotban voltam, éreztem is, tudtam is, nagyon féltem, be voltam szarva. Ott a fájdalmaimat semmivel nem tudták, és nagyon sokáig, bocsánat, csak túl van melegedve már a kamera, semmivel nem tudták. Látszik amúgy a szökőkút, bazd meg. Jaj, nagyon fain. Direkt ültem ide amúgy, hogy kicsit érdekesebb legyen a videó. Ott nagyon szenvedtem, és sokadik gyógyszer működött, hogy amikor már kezdett kicsit lemenni a lázam, és elmondták az orvosok, hogy muszáj innom egyszerűen, hogy elkezdjem kicsit mosni a mandulámat, meg hogy a májam meg a lépem ne menjen tönkre. És ott azt csináltam éjszaka, fölálltam, akkor már nem voltam egyedül. És odaálltam így a falhoz, és majdnem elkezdtem is spanolni magam, hogy jó, akkor most ígyunk még egy kortyot, akkor jó, most akkor jöhet még egy korty. Elképesztő volt.
az volt az egyik nagyon rossz élmény, mert nem sok minden fájt a kórházba, tehát hál' Istennek. Kérdeztem, hogy katétert fogok kapni, mondom, akkor most elindulok haza, hogyha akarnak engem megkatéterezni, nyilván az nem kellett. Az egyik fájdalmas dolog az a izé volt, az infúzió, ugye, amire allergiás voltam. A szúrások, tesó, úgy éreztem magam, mint a herkások, hogy szét voltam már szurkálva, az branulők össze-vissza. Az volt az egyik, ugye az allergiás gyógyszer, ami nagyon szar volt, meg a fülorgégészetem. Föltoltak az orromba egy kamerát, ami egy zsinóron lógott, és hozza oda a doktornő, hogy ezzel most kicsit felnéznénk az orrodba, és hogy láttam, hogy milyen hosszú, nem, ez az egész föl fog menni, és mondta, hogy nem. Hát nyilván fölment, csak ott már nem tudtam már nagyon mit csinálni. Itt lett földugva, így egy kamera, hogy megnézzék, hogy itt van-e valami, vagy ilyenek, és olyan érzés volt, minthogyha a jobb orjukamból elkezdett volna ömleni a vér, meg a jobb szememből a könny elkezdett volna csapódni. De ez csak egy érzés volt, tehát nem történt semmi, de akit mondjuk a koronavírusnál leteszteltek, vagy megteszteltek, az a földugás, na ez olyan volt, csak mondjuk 6-szor ennyire szar. De ott is szépen elkezdtem javulgatni, lassan, és onnan utána hazakerültem. Ha még itt vagy a videóban, akkor most mondom el azt a részét, amit tanított ez nekem, az élet, ez a betegség, az, hogy mélyponton vagyok. Azóta nem történt, hál' Istennek semmi, és azért húzgálom az oroszlán bajszát, mert csinálok olyan dolgokat, amiket nem nagyon lenne szabad, hogy nem mehetek tömegbe például, nem edzhetek úgy, ahogy régen, de lekapogom, hogy nem volt azóta semmi, nem jött vissza, de még nem múlt el. Van, tehát ez még tart nekem. Az az érzés talán, és egyszerűen nem fogom tudni most ezt átadni, hogy milyen fájdalom, meg milyen mélyen éreztem magam, mert akkor én tényleg, ez egy órás videó lehetne, vagy több órás, de talán amivel legegyszerűbben át tudom adni ezt az érzést, az, hogy mindenki volt már fiatal, akik régebb óta fiatalok, azoktól elnézést kérek. Itt vagy fiatalon, építed a karrieredet. A karriered kurvára az elején vagy, a vállalkozásodat csinálod, az egyetemet csinálod, a családban is próbálsz helytállni, mármint nincs gyerekem, nem úgy értve, akkor a párkapcsolatban is, és egyszerűen így megállíthatatlannak érzed magad, mert látod, hogy minden a kezedben van, mindent te irányítasz, minden úgy kezd azért alakulni, ahogy te azt eltervezed, és egyszer csak jön egy ilyen dolog, hogy így nem vagy sebezhetetlen. Senki sem az. És ez az egómat, a szarramat úgy letörte az egómnak, ez nagyon sokat adott, illetve vett el belőle, hogy ilyet nem kívánok senkinek, de a sok embernek, aki mellettem volt abban az időszakban is, és most is, amellett még ennek vagyok hálás, mert ennek az egésznek, hogy megtörtént, mert nekem egy main goalom van az életben, hogy tapasztaljak. Jót, rosszat. És ha ez nem történt volna meg, akkor valószínűleg nem mertem volna elkezdeni a videózást, amivel elképesztő mekkora falat döntöttem le magam előtt, mert nagyon szorongtam ettől, nagyon féltem, hogy edzőként gyakorlatilag, ha te nem fogsz tartalmat gyártani, nem tudsz előrébb jutni, mert marketingelni kell magadat. Sajnos egy ilyen világban élünk, vagy sajnos nem sajnos. Nagyon féltem az emberek véleményétől, az ismerősökétől, hogy mit fognak szólni, meg ki fognak-e nevetni, meg stb. És ezt, ahogy legyőztem, tesó, nem is tudom elmondani, hogy mekkorát nőttem saját magam szemébe, és még így is azt tudom mondani, hogy az önismeretem azért, és az önbizalmam azért még nem teljes, egy felszínen, oké, nagy dumám van, vicces vagyok, határozott, stb., de ez egy felszín. Egészen mélyen még nagyon magamra kell találnom. Amit még el akartam mondani, hogy amiket elvett tőlem az élet most. Ugye említettem a videó elején, hogy március 13-án kerültem be a kórházba. Nos, március 9-én, 9, 10, 11, 12, 13, igen, mert az hétfő volt, március 9-én én ott voltam Pesten, itt voltam Pesten az amerikai konzulátusnál a vízuminterjúmon.
Biztos akik fiatalok, de ez egy nagyon régóta van, úgyhogy lehet, hogy idősebbek is vágják ezt a Camp Leaders-es programot, amikor kimész egy nyárra Amerikába dolgozni egy táborba. Én ezt tavaly augusztus óta, tehát márciusba kerültem be, én az előtti év augusztusa óta kezdtem el ezt intézni. Nagyon sok interjú meg volt, nagyon sok papírt kitölteni, nagyon sok pénzbe is került, és csak hogy értsétek, ez, hogy a vízum interjú ott sikerült, mert hál' Istennek sikeres volt hétfőn, ez volt az utolsó lépcsőfok ahhoz, hogy én kijussak. Ezután annyi hiányzott volna, hogy én felszálljak arra a kurva repülőgépre, és megvolt az utolsó lépcsőfok, az egész projekt. Ez egy óriási projekt volt, nagyon sok mindent föltettem rá, nagyon sokat kockáztattam érte. Nem tudom elmondani, hogy mennyire fontos volt ez nekem. És amikor mindennel megvolt, azon a hétfőn megvolt minden, és azon a héten pénteken én már a kórházba feküdtem. És arról nem is beszélek, hogy a nyarat Amerikába töltöttem volna, tehát most van augusztus 1, még bőven kint lettem volna. Utána hazajöttem volna egy pár napra, és mentem volna ki Kínába őszre, vagy év végéig az Erasmusszal. Ezt már nem is említem igazából, mert felesleges. És akkor ott ültem a kórházi ágyon, feküdni sem bírtam, ültem, hogy bevágok egy fain képet, amúgy ez jó lett. És így néztem magam elé, hogy bazd meg, mi történik? Miért kapom ezt? Egy jó embernek tartom magam, próbálok mindenkinek azt adni, amit én elvárok a másiktól. Én így lettem nevelve, én azt várom el a másiktól, ami nem, várjál. Én azt próbálom adni, amit én el is várok a másiktól. És így néztem magam elé, basz meg, hogy most mi történik? Ez velem történik? Vagy ez mindjárt vége lesz. Meg azért biztos, hogy a jövő héten majd megyek haza. Ja, arról sem beszélek, hogy a lobbizás az ment hónapokon keresztül. Ugye én júniusban utaztam volna ki, és ugye márciusba kerültem be, és az elején én azt láttam az orvosokon, hogy nem akarnak egyértelműen lebeszélni, de még nem akarják nekem bevallani azt, hogy semmi esélyem nincs kimenni, és én egészen az utazás előtt szerintem egy hónapig, tehát májusig élt bennem a remény, és reméltem, hogy bazeg azért valahogy össze fog jönni, tehát ez nem lehet ilyen, hogy én nem megyek ki. De ott amikor elmondták, mert beszéltem a Camp Leaders-es srácokkal is, ők is amúgy shoutout nekik is, mert ők is amennyire tudtak, segítettek ebbe a sztoriba. És ne ragudjatok, hogy mindig késve válaszolok, meg késve adom le a papírokat. Ők mondták, hogy mert fölhívtam őket, hogy hát sziasztok, figyelj csak ez a szitu, erről tudjatok, de én szeretnék kimenni, meg mindent meg fogok tenni érte. És mondták, hogy jó, persze, megértjük, semmi baj, nem te tehetsz róla, de hogy kelleni fog az orvosi aláírás, hogy ők kienged téged. És ott így láttam, hogy jó, akkor ez most nagyon nehéz lesz. És amikor mentem a kontrollokra, akkor említettem ezt az orvosnak, és mondta, hogy nincs olyan orvos, aki így kimárna engem engedni. Nincs ez a felelősség, hogy én így kimenjek. És az egyik este tudtam meg előtte, hogy kerekperec elmondták, hogy felejtsem el, nem fogok tudni kimenni. Ott volt a második töréspontom, hogy ott is azt csináltam, hogy azt hiszem elkezdtem zenét hallgatni, vagy valami ott a szobámba, és csak ültem magam előtt, és arra nem volt energiám, hogy mondjuk a telefonhoz oda nyúljak, mert nem tetszett a zene, és mondjuk tovább kapcsoljam. Szerintem állítom, hogy fél vagy egy órát csak ültem magam előtt, és így néztem, és így nem értettem a szituációt, hogy mi a fasz történik, bazd meg. És ezeket a dolgokat vette el az élet, de még mindig nem bírtam elmondani mindent, mert nem tudom már hány percnél járunk. És ezeket nem fogom tudni megosztani. Tehát ezekről a dolgokról csak azok tudnak, akik ott voltak mellettem, mert ezekről nem bírok beszélni, mert most jönnek fel egyre több dolog megint, és nem bírom ezeket elmondani, mert bazd meg tartatna 3 órás videót, szerintem így is alig fogják megnézni az emberek, nem hogy 3 órás videó. De talán most folytatnám azzal az részt, és ezzel a lezáró rész. Elmondtam az előbb, szívizom gyulladás, bazd meg, azt nem is mondtam. Ja, igen, az volt. Na mindegy. Vagy ezt leírom, vagy valami, nem tudom.
Ezek jó megfogalmazom ám itt a dolgokat. Na mindegy, szóval akkor 3 részre bonthatjuk ezt a videót. Az első az az, hogy mi történt, hogy történt, stb. A második rész, hogy mi az, amit ugye elvett tőlem ezzel az élet. Csomó lehetőség. Bocsánat, még annyit elmondanék, hogy az amerikai úttal letudtam volna a kötelező gyakorlatomat az egyetemen. Kaptam volna többletnek mennyiségű ösztöndíjat pénzbe. Meg tudtam volna tanulni angolul úgy, hogy nem leülök és seggelek, hanem beszédbe és gyakorlatban. Nem akarom kitakarni a vagy a szívószába, az meg szökőkutat. És meg annyi lehetőséget, tehát ezekről tudnék beszélni órákat, hogy mit vett el tőlem az élet, mitől fosztott meg, de akkor zárjuk le a videót a 3. résszel azzal, hogy mit adott ez. Milyen furcsa ugye ilyen kontextusban arról, a pozitív dologról beszélni, hogy mit ad, mit tud adni egy betegség. Nos, nem akarom azt mondani, hogy örülök, hogy ez megtörtént, mert senkinek nem kívánom, a legrosszabb ellenségemnek nem kívánom ezt, hogy ez történjen vele, de elképesztő, mennyit fejlődtem ez alatt az időszak alatt. Zárójelbe tenném, hogy főként egy ember miatt, de most rólam van szó ebbe a videóban, nem róla. Elképesztő, mennyi mindent megtanultam, hogy mennyi mindenre képes az ember, amikor látja, hogy nagyon mélyen van, hogy ott van a gödör alján. Tehát én voltak már szakításaim, meg vették már el a jogsimat, meg történtek szar dolgok, meg hülyeségeket csináltam, de ilyen mélyen nem voltam még soha. Ekkora törés még nem ért az életbe, és többször is ugye most egymás után. Tehát amikor egy-másfél hónapig azt hallod, csupán a kórházba, tehát semmi bajod nem volt, az életben nem voltam kórházba se, nem történt semmi, és most meg én kerülök be a szívemmel, aki gyerekkorom óta sportok, úgy nőttem föl, semmi káros szenvedélyem nincsen. Jó ember vagyok, és ez történik velem, tehát és valahogy mégis tudtam nézni azt, hogy kívülről reflektálni az egész szitúra, hogy jó, akkor most álljunk meg egy picit, nézzük meg, hogy mi történt, éljük meg a gyászt, nem lehet elnyomni egyáltalán, nézzük meg, hogy miben tudok most javítani, mit tudok ebből kihozni, hogy én jól jöjjek ki ebből, mi az a dolog, amivel én ezt a javamra bírom fordítani, talán ez a legjobb megfogalmazás. És kezdődött azzal, hogy végre elmertem kezdeni kipakolni a videókat, tehát ez miatt. Tehát amikor érzed azt, hogy van benned potenciál, és te nem használod ki, szard le az emberek véleményét, bazd meg. Nem lesznek ott a legszarabb napjaidon. És nem azt mondom, hogy mindenkitől el kell fordulni, mert nem, társas lények vagyunk, kell a támogatás. De amikor azon aggódsz, hogy valami cringe, hogy valami gáz, mert nem mersz belekezdeni, és ez legyen akár mondjuk jelen esetben a videózás, nem mersz belekezdeni, most éljünk az én példámmal, vagy nem mersz elkezdeni egy vállalkozást, nem mersz elkezdeni az edzeni a teremben, mert hogy nem nézel ki jól, és akkor nézni fognak az emberek. Tehát elárulom, hogy senki nem azzal foglalkozik, hogy a másik hogy néz ki. Vagy nem tudom, félsz valamitől, ami tényleg bármi legyen. Jusson eszedbe az, hogy a te életedet nem irányíthatja más, nem irányíthatja az emberek véleménye. És mindenkiben van szorongás, mindenkiben megvan az a megfelelési kényszer, hogy meg az alkalmazkodás, be akar illeszkedni egy csoportba, és legyen most szó bármiről. Ezeket meg kell tanulni kezelni a helyén, és nem kell mindent kizárni. Nem lehet nagyon önfejű az ember, de azt tud magadról, hogy ha hiszel valamiben, és hiszel abban, hogy te ezt el tudod érni, te saját erődből, akkor bármire képes az ember, bármire. És tudom, hogy ilyenből az meg millió van az interneten, az ilyen motivációs videókból, amikből már én először bírtam meríteni, mert megnéztem, és akkor jó van, ez már a 30. vagy 30 milliómodik, amit láttam, de itt értettem meg igazán ezeket a dolgokat, amiket írkálnak, meg a különböző filozófusoknak az idézetei, hogy miket is jelentenek ezek valójában, mert eddig nagyon sokáig úgy éltem, hogy a testem az ment előre, és az elmém, a lelkem az egy 3 méterrel le volt maradva. És nem érte utol. És nagyon sok mindenben felszínes voltam, ezt tudom.
És megtanított nagyon sok mindenre ez ami történt, hogy rávilágított a hibáimra, és az erényeimre is, azokra is ugyanúgy. Úgyhogy tényleg azt tudom mindenkinek tanácsolni, és nem kell nekem hinni, mindenki el tudja dönteni saját magában. Én megosztom a tapasztalatomat, de próbálok egy olyan értéket teremteni az embereknek, amivel tudok segíteni, és nem egy üres fitness, 30 milliómodik fitness edző vagyok az interneten, aki csinálja a videókat, meg megmutatom, hogy kell csinálni, meg kalóriadeficit, meg a faszom, hanem egy olyan dolgot adni az embereknek, amit meg tudtok fogni, hogy ez a gyerek beszél valamiről, nem hülye, talán jó hallgatni rá. És most ezeket a tanácsokat például csak azért mondom, amit az előbb is mondtam, hogy higgy magadban, mert nem azért, mert megmondó ember vagyok, csak tudom, hogy eddig én is csak is skandáltam magam, hogy higgy magadba, meg bízok magamba, és valójában nem volt semmi. Nem bíztam magamba egyáltalán. Talán mai napig nem bízok teljesen magamba, de ez egy olyan dolog, amin lehet javítani. Hogy gyakorlod, és idővel meg tudod oldani ezeket, mindent. Úgyhogy nem akarom most már tovább húzni az időt, mert nem tudom őszintén, majd most a vágásnál majd kiderül, hogy hány óra, vagy hány perces lesz ez a videó. Azt hittem, hogy bazeg 5 perc alatt elbírom mondani. Próbáltam mindent megosztani, de úgy érzem, hogy az összes történésnek körülbelül a 20%-át bírtam elmondani. Nagyon sok minden van még bennem, de végszóként talán azt tudnám mondani, hogy amikor nagyon mélyen vagy és semmi reményt nem látsz, hogy javulna bármit, itt vagyok, csak megint túl melegedett a kamera. Most már tényleg lezárom a videót, mert már lehet nem is tudnak követni engem a nézők. Bármi, amiben tudsz kapaszkodni, ami megerősítést ad és pozitívumot, azt ne engedd el soha. Én például, amikor visszamentem dolgozni, elképesztő módon hálás vagyok az összes vendégemnek, hogy kitartottak mellettem. Bazd meg, egy másfél vagy 2 hónapig nem voltam, és utána mindenki visszajött hozzám. Tehát elképesztő módon tisztellek és szeretlek titeket. És nagyon szeretem a munkámat. Tehát azt szerintem, azt már elmondtam egy másik videóba. Elképesztő hálás vagyok, hogy ezt csinálhatom. És volt kikért visszamennem dolgozni. Ez meg olyan erőt tudott adni, hogy igazából nem nagyon tudtam félretenni semmit. Tehát célegyenesen erre mentem. Úgyhogy most már tényleg elköszönök, és elmondtam a mondandómnak a valamennyi részét. Azt tudom mindenkinek tanácsolni, hogy higgyetek magatokba, bazd meg, mert más nem fog rajtad kívül. Hidd el magadról, hogy képes vagy XY dolgot elérni, mert ha már a fejedben itt van, akkor az már csak az idő és a cselekedet kérdése, hogy te azt meg tud valósítani. És mondjuk mondjuk mivel zárja? Mondjuk egy idézettel, ami ide van írva a vállamra. Magyarul fogom elmondani. A kifogások. Elmondom az idézetet, és mindenki kezd ezzel azt, amit akar. És nagyon köszönöm, hogy megnéztétek a videót, és köszönöm azoknak, akik támogatnak, és mondják, hogy nagyon, nagyon jók a videók, meg faszán nyomom, meg minden. Ezek elképesztő sokat jelentenek, tehát ezért csinálom gyakorlatilag, és hiszem, hogy egyszer én is eljutok egy nagyobb szintre, több követővel, vagy több szponzorral. Hiszem, hogy erre képes vagyok. Elkezdődött a játék. Szóval gyorsan el is köszönök. Ó, kisfúk, bazeg sírra fogok fakadni. Na jó, okés. Ez az utolsó végszó, hogy a kifogások a mai napot könnyebbé teszik, a holnapi napot nehezebbé. A fegyelem pedig a mai napot nehezebbé teszi, a holnapi napot könnyebbé. Köszönöm, hogy megnéztétek a videót. Szevasztok!